Sziasztok! Üdv a belső körben Carpe Diem. Itt vagyunk a Sörfesten. Itt most egy különlegességgel jövünk nektek. Nem is én akarok erről bővebben beszélni, bemutatnám itt az urat, aki erről részletesebben tud nektek beszélni. Sziasztok, Mirsz Márk vagyok, Narcisz birtoktól. Az új nevünk, itt ahogy már látszik egy új címke, legközelebb most már Narcisz sajtmanufaktúraként keressetek minket. Ennek története az, hogy egy családi vállalkozásként, őstermelőként indult Narcisz birtok családi vállalkozás, ami már annyira kinőtte magát, hogy én átvettem a sajtkészítés részlegét. Édesapámnak megmarad a Narcisz birtok, mint rendezvényszervezés, rendezvényhelyszínek biztosítása, és mi, mint Narcisz sajtmanufaktúraként, úgymond az alrészlegekként, úgymond brandként így fogunk tovább működni. És most már új arculattal találkozhatok majd velünk a jövőben, és keresetitek a termékeink. Ez tök jó. Hol lehet titeket megtalálni? Tehát helyileg hol vagytok, és milyen platformokon tudunk rátok keresni? Jelen pillanatban, most hát nem is jelen pillanatban, egészen debreceniek vagyunk. Az új üzem, ahogy a névváltás is történik, Ebesen van egy új üzemünk, ott készült Európai Uniós támogatásból egy zöldmezős beruházás, és helyileg az üzem ott található. Jelen vagyunk helyi rendezvényeken, mint a jelen pillanatban a Bierbeiléken, voltunk a Bor és Jazz napokon, meg a környező rendezvényeken Budapesten is megtalálhatók vagyunk, termelői piacokon. Az online térben jelen pillanatban Facebookon, mint Narcisz birtok, de a későbbiekben, mint Narcisz sajtmanufaktúra leszünk megtalálhatóak, és a közeljövőben pedig megjelenünk a többi platformon, mint Instagram, TikTok, YouTube shortsokat is fogunk készíteni, és igyekszünk jobbnál jobb tartalmakat készíteni. Ez nagyon érdekesen hangzik. Akkor a sajtkészítés folyamatairól is lesz esetleg videótok majd fent? Természetesen lesznek ebből videók, megmutatjuk az üzemet, körbejárjuk, és folyamatokba is betekintést lehet majd nyerni. És akkor ezt szépen fogjuk majd a közönségnek tálalni. És ugyanúgy a rendezvényekről is, ha megjelenünk, azokról is lesznek videók, reklámok, beharangozók, hogy megtaláljanak az emberek minket, hogy éppen merre járunk, és hol milyen rendezvényen települünk. Ez is nagyon szuperül hangzik. Kövessétek be őket mindenképpen. A videó alatt ott lesz majd az összes elérhetőségük. Ki tudnál emelni olyan mondjuk sajtkészítés technikát, vagy csak a kézművesség terén, ami egyedivé tesz, vagy egy kicsit másabbá, mint a többieket? Amivel mi jelenleg állás szerint úgy látom, hogy többek tudunk lenni, pár termékünk, ugye hosszú érlelésű sajtok, ugye például ezek is, hát ezek február elején készült sajtok, tehát 7 hónapos cirka, vagy például, ami külön gondot és figyelmet igényel, a camembert sajtunk, ami ott a fehér fenészes camembert, amit nagyon nem látni a mai kézműves sajtkészítőket a piacán. Ez tök jó egyébként, hogy van igaz egyediségetek, meg ugye az, hogy kijártok ilyen rendezvényekre. Mi lesz a következő, ahol el fogtok menni? Következő rendezvényünk szeptember 6-án Tiszacsegei Fási halpaprikás, vagy harcsapaprikás, utána nagyobb rendezvényünk a Szegedi Bortér Szegeden szeptember 17-től 21-ig, illetve ugyanebben az időben lesz szeptember 19-től 21-ig Miskolci piknik. Most jelen pillanatban ez. De utána Debrecenben itt a Debreceni adventi vásáron is jelen leszünk szokás szerint minden évben, remélhetőleg ugyanazon a helyen, ott is lehet velünk találni. Azt tudjuk, hogy még Módéhoz kell mindenképpen ellátogatni, akkor ezek után történt-e veled valami, ami azóta is megmosolyogtat téged, és ugye nyilván valami vonz is ebben az egész szakmában, azt mondtad, hogy családi biznisz lényegében, ami tök jó, de biztos, hogy van valami belső indulás is, ami ebbe az irányba vitt tovább. Van esetleg olyan sztorid, ami mondjuk erre vitt inkább, és mondjuk vagy egy olyan, ami inkább megmosolyogtat a mai napig?
Nos, én úgy tekintek magamra, mint második generációs sajtkészítő. Édesapám kezdte el a sajtkészítést. Ő az, aki jobban, úgymond ő a gurmé, ő, aki érdeklődik jobban utána, és kóstolgatja a sajtot, mindig gondolkodik, agyal ilyen dolgokon. Én inkább a technikai ember vagyok, mondjuk úgy, vegyészként végeztem a Debreceni Egyetemen. Nekem a technológia, akár az informatika, műszaki megoldások, és én emiatt vonzódok ehhez a dologhoz, hogy olyan saját magunknak készítjük a technológiákat és ugye eszközöket is, és ezen megvalósításában ki tudom élni a kreativitásomat, ugye megvalósítás, meg ezen túl energiahatékonyság és egyéb paraméterek. Érdekes, vicces sztori. Igen, voltak olyan esetek is, ugye, mivel a sajt ez egy élő dolog, annak a folyamatát, a sajtkészítés folyamatát nem lehet félbeszakítani. Ebből kifolyólag nem régen, amikor volt ez a nagyobb vihar, amikor villanyoszlopok dőltek ki, nálunk is áramszünet volt, de hát a sajtkészítés nem lehet félbehagyni, úgyhogy elő kellett venni a manuális technikát, keverőmotor nem működött, elővettük a lapát, és kézzel, mint Veselényi Miklós az árvízi hajós, kevergettük a sajtot, és akkor egy órán keresztül, amíg kellett, azt felváltva kevertük a sajtot, utána szivattyú nem működik, akkor kézzel kellett kancsóval kimeregetni a savót róla. Voltak ilyenek, amikor oda kell az embernek magát tenni, gyertyafénynél esett, vagy zseblámpával. Hát melósnak hangzik, az biztos. Igen. Ez megesik. Tehát a sajtértünk. Tök jó sztori, köszönjük szépen. Akkor lényegében minden információt megtaláltok majd a videó alatt, a posztunkban, és akkor meg tudjátok majd keresni őket, meg tudjátok kóstolni ezeket a finom sajtokat. Ajánljuk, mi is megkóstoltuk, nagyon jó. Sziasztok!